már, igen. Mivel kezdünk? Bal egy kienged, bal 2 szoros plusz 100. Húzod, mert lehúzom magam. Oké. Jó. A bal egy kiengeded, és rajta a bal 2 szoros pluszos, és 100, kintről bal 2 picit bukkan, és 50 a jobb 2 plusz szorosan, és 30 sima jobb kienged, és 50 fék, rövid féktáv, jobb 5 emel, korán kienged. 50-re a bal 2 az pluszos, kiengeded, és 30 a bal 2 bukkan plusz tő, azon a jobb 2 plusz tő, és 50 a jobb 2 plusz tő, és bal, sima bal kienged, és 50 bal 11 padló emel, 100 bal 3 rövid szigorú fogott harmadikkal, bal 3-as. 50-re sima jobb, és 70 fék jobb 3 rövid tő, fa mögé szigorú másodikkal. A balé hosszú gyorsított, kiengeded, és 30-ra a bal 2 az pluszos, és 50-re a bal 3 mínusz rövid szigorú. 100, átlő, bal 2 plusz, és 20-ra jobb egy tő, utána bal 2 rövid plusz, és sima jobb bent tart, bal 13 pluszos, 30, jobb 3 plusz, egyedikes, a bal 2 nyújtott, gyorsít, és 30 jobb 3 pluszos, sima, észre, sima bal gyorsít, kienged, 50 bal 22 mínusz rövid törik, és 120 a jobb 2 pluszos rövid tő, azon a bal 12 plusz, és 120 átlő, a vége fék, bukkan, bal 2 mínusz, negyedikes, a bal 11 gyorsít, kienged, és 30 bal 2 plusz rövid, és 50, a jobb 2 plusz az mehet, és 120, bukkan balív, bukkan után fék, 20-ra bal 2 mínusz szigorú, balon a tábla előtt. 70, a jobb egy fékesből a bal 2 mínusz, és a jobb vége jobb egy szoros tő, fék, bal 2 plusz, azon a bal 2 mínusz, és fékezett, mert jobb 3 rövid szoros harmadikkal. Jobb egy pluszos, és gyorsít 20-ra bal 2 mínusz, azon a balív, és sima jobb, igen. És utána 50 bal egy felfelé, és jobb egy, és 30-ra balív, nagy fék, bal 2 mínusz szorosból, a jobb 3 rövid, és 20, a bal egy az gyorsít, bal 11 padló, és 50-re jobb 11, és azon bukkan előtt a fék, bal 3 szigorú, jobb 2 plusz gyorsít, 50 fék kintről, bal 3 rövid mínusz tő, azon a jobb 2 mínusz, és 30, a jobb egy után balívből bal egy törik, gyorsít, és fék, mert bal 3 rövid korlátnál szigorú. Jobb egy szorosból a bal 2 plusz gyorsít, kienged, 50 bal 3 mínusz rövid tő, és jobb 3 pluszos, és sima bal, gyorsított, bent tartod 50-re, a bal 12 vége, fék, bent tart, mert jobb 2 mínusz sodor, levág, és a bal 2 gyorsít, pluszos, kienged, bal 22 plusz, 30 fék, jobb 4 pluszos. 30, a bal 2 gyorsít, és a sima jobb lefelé, átlő a sima balba, és 70 fék jobb 4 plusz kintről. Koncentrálunk. 100, a bal 2 az pluszos, és megint 100. 100 sima bal, és 100 bal 2 mínuszszoros, fékes rövid, azon a sima jobb hosszú, és 50-re fék, bal 34 vége törik a garázs elé. A jobb 11-et gyorsítod, és balív, és 50, jobb egy padló után a balív, az kienged, és 50-re bal 2 fék, jobb 2 mínusz tő. És a balív felfelé 100, és nagy fék bal 1-ből bal 3 plusz tiszta. Jobb egy padló, és a balív vége fék szoros, jobb 2 mínusz nagy tő, át a bal 2 pluszba. És a jobb itt gyorsít, 50 fék a balon, jobb 3 nyújtott, eleje nagy tő, sodor.
bal egy gyorsítő, jobb 2 pluszos, és a bal 23 vége szoros, 23-as, jobb egy gyorsít, és bal 12 törik szorosan, abból sima jobb után bal 2 az plusz, és 50, sima balban fék, jobb 3 rövid nagy tő sodorhat, és a bal 2 nagy tő pluszos, és jobb egy gyorsít után fék, jobb 4 tő. Balív gyorsítod, 70 sima jobb tőből a bal 1, és a bal 1 után jobb egy tő, és 70 a bal 2 mínusz fogod szigorú harmadikkal, abból a bal 2 nyílik a bal 2, és a balív az hosszú gyorsít, sima jobban fék, 30 bal 24, törik szigorú. 20, a jobb egy kint tart, és bukkan fék, jobb 3 nagy tősodor, végig bent tartod. Balív hosszú gyorsít, a vége bal egy szoros, és jobb 2 nagy tő pluszos sodor, azon a bal 2 plusz gyorsít, kienged, mehet, és 120 sima balban nagy fék, bal 3 tő mínusz sodor, pontos nyomot keres. 50 jobb egy oszlop, kiengeded, és 30 jobb egy rövid tő, kienged, és 30 jobb 2 nyomba, és a balív vége jobb 33 pontos. 20, a bal 2 gyorsít, kienged, és 50 bal 3 szigorú másodikkal, és 50-re jobb 4 mínusz nagy tő, egyedikes. 50, a bal 4 a korlátnál sodor, egyedikes. Jobb év gyorsít, jobb egy, és 50 bal 12 vége, fék, kétszer törik. Azon a bal 2 mínusz szorosan, és 50, a bal 2 plusz szoros, és sima jobb fék, bal 3 rövid, a sima jobb gyorsít, és 50 jobb 2 plusz kienged, azon a jobb egy az padló, és 50 bal 2 mínusz szigorú, 50 bal 3 mínusz rövid, bal 3-as, és 20, a bal 2 bukkan szorosból, a jobb 2 pontos oszlop mögé belül patka kintről, és 20-ra a jobb egy után bukkan bal 22 szorosan, azon a jobb 2 az pluszos, és innen tempó 30, a jobb egy gyorsít után 70 jobb egy, és 30-ra a bal egy plusz után 70, sima jobbból a bal egy és 50, fék a táblánál, 20-ra jobb 2 mínusz szigorú fogott tő, és bal 2 mínusz, észszel, jobb 2 mínusz tő, és bal 3 mínusz szoros nyílik pontosan, a bal egy plusz után fék jobb 3-as. Bal 22 emel, és 50, bal 24 mínusz szigorú törik, vége szoros tő, és 30, jobb 24-es, 50, a bal egy az gyorsít, és 70 a ház elé, a széle bukkan, előtt fék, bal 13 szigorú, 20, jobb 2 sodor, azon a bal 2 szoros, nagy fék, tehát jobb 3 esik tő, sodor, egyedikes, 30, bal 13 szoros, és jobb 3 oszlop mögé, bal 2 plusz, és 30, bal 33 mínusz, nagyon hosszú esik, és a sima jobb, után fékezel, bal 23 esik, és jobb 4 oszlopos, 70, jobb 2 mínusz tő, fék, sodor lassan, és azon a bal 20 32 mínusz szigorú, és 30 bal 1, utána a jobb 11 esik, mehet, észszel, nyugi, 30, bal 22 mínusz vége, nyílik, nagy fék, mert 50, bukkan bal 2 szoros mehet, és a sima jobb után fék, jobb 2 mínusz, és a bal 11 az gyorsít, és 100, a bal 1 plusz ház elé mehet, és 70 bal 1 mehet, és utána jobb 1, és 100 bukkan egyenesen átlő, és 70 a fánál jobb 1 rövid, bukkan egyenes kisfék, 50-re jobb 2 kisfékes, jobb 2, és a bal 12 plusz szoros az úton, 50-re jobb 2 az pluszos, és 50, a bal 2 plusz az mehet, és 70, jobb 2 mínusz, picit emel, és 50, bal 12 gyorsít, oszlop elé törik, és 20-ra sima jobb, 50-re a bal 1, és 50, a jobb egy levág, átlő, a bal 2 rövid szorosba, és sima jobb, és 100, bukkan bal 1, mehet, után fék, jobb 2-t fogod, rövid, és bal 1, a bukkanban jobb 1 kienged, mehet, és 50 jobb 12 mínusz a fához a jobbon, és a bal 11 vége, bukkan tő, és azon a jobb 2 mínusz tő, vége, behúz tőre, és 50, bal 1 fékből, a bal 33 szoros elág, másodikkal kienged a fa elé.
30, bal egy gyorsít, koncentrálunk, sima jobb szoros, és 30, sima jobb, utána bal egy, az kienged, és 100, a jobb kettő szorosan kienged, pluszos kisfék, és 70, 70 kintről bal 2 plusz szoros, és jobb 23 rövid oszlophoz negyedik. A bal év kienged, 20 bal 2 plusz pici, bukkan tőre behúzott, sima jobb kienged, 50 jobb 2 plusz szoros, és a bal év az kienged, vége bukkan, és bal 2 plusz, és 70, a bal évből a bal 2 a szorosan, és a jobb 2 plusz szoros, és a bal 2 plusz kienged, és 70 jobb 12 plusz, vége szoros sodorhat, és 50, bukkan egyenesen, 100-ra fék, bal 22 szigorú, kienged és fék, mert bal 3 szoros, esik tő. Bal 3-as, a jobb 21 hídra gyorsít pluszos, és azon a bal 1 az kienged, és 100, 100 jobb 12 plusz, a vége bukkanon szoros mehet tiszta, és 50 fék a jobbon, bal 3 hidas, szigorú harmadikkal. Sima jobb gyorsít, kienged, és 70 jobb 2 hidas mínusz, negyedikkel, sima bal, jobb 1 plusz gyorsít, 50 bal 11 szoros, és 70 fék, jobb 2 mínusz, rövid szigorú, 5. kisfék, 70, sima jobbból a bal 2 kisfék, abból a bal 1 az bent mehet, és a jobb 11 is mehet, és bal 2 mínusz a korlátnak, abból a jobb 2 az pluszos, és kiengedett, és 70 bal 2 plusz, és jobb év hosszú kienged, a vége nagy fék, jobb 23 szigorú, az oszlopnál kintről fogod, dob. És bal év szoros, jobb 2 plusz kienged, és sima bal, jobb 23 csúszik harmadikkal. 50 jobb 12 plusz, vége szoros, az eleje kintről, aztán 70 jobb 1 előtt a fék, 50-re bal 44-es. A jobb egy gyorsít, aztán sima bal, és 30, sima bal, sima jobb átlő, és 50-re a bal egy mínusz, jobb 2 mínusz szigorú, és azon bal 1, és 70 egyenesen, a vége bal 3 mínusz, és fék, mert jobb 2 mínusz, és a bal 2 mínusz fék, jobb 3 plusz, kienged széles, és 50, jobb 2 mínusz szoros, és 50 bal 1 plusz kienged, és 50 bal 1 plusz, és a bal 2 mehet, és a jobb 2 előtt a fék, mert bal 5-ös esik. 50 sima bal szorosan, és a jobb 123 cél kintről pontosan.